Egy mosoly, orosz fogas. Mutat. Muti, te hogy állsz? Mi van úgy telefonon? De, van úgy telefonon. Oké. Most nekem nincsen, mindjárt. Meg arra, hogy telefon. Most kaptam, hogy így. Igen. Ajánlom, hogy no, állom, ugyanaz, nem? Gondolom, ugyanaz. Van rajta, igen. Közben fogjuk. Kicsi lyukat. Érted, milyen dokumentumfilm, vagy te azon foglalkoznak, valóságról, vagy mi? Nem is kamera, de kamera. Íme, itt a vadon bőse, tartom, ahogy tartom. Szegény Gergő. Hatalmas plásztékot is. Te vagy, hogy mutassam meg a technológiát.